Kizónak Ivás, kizónak az én kihívottjaim, MP és Norba, tegyetek rá, srácok! Több lesznek körülöttem, de mégis magam vagyok. Mindig bizalmat adok, de cserébe csak szart kapok. Eltűnnek az aranynapok, a szarban is mindig magam vagyok. Sehol egy őszinte mosoly, csak engem néző fals arcok. A legnagyobb harcot mindig magamban kell vívni. Nem fogok senkit hívni, úgyis egyedül fogok mindig szívni. Mert semmit sem kérdezek, inkább egyedül lázadok. Az emberek úgyis mind lázasok, mindig hazugnak látszatok. Velem mindig csak játszatok, de én veletek soha nem játszatok. A megértésért mindig mászatok, soha nem lesz megértés nálatok. A tettekre nem váratok, de egyszer a tűrésbe én is belefáradok. Az emberek láthatnak, de azt nem, hogy a magány lassan eltemet. A magánnyal szembeni rejtét magadnak kell megfejtened. Az élet szorongatja a testemet, a magány mindig a szívembe festeget. Talán egyszer majd boldogságot festetek, de egyszer meghallod a csendemet. Lehet a magány jelenti a vesztemet, de mindig le kell győzni a teszteket. El kell bírnom egyedül a terheket, van mikor leállítanám a perceket, csak azért, hogy megfoghassam a serleget. De a magánytól én kapom a permet.